Sziasztok! Megnézzük a lelkitársakat, hogy mi a helyzet az ő kapcsolatukkal. Az én értelmezésem szerint a lelkitárs nem csak nő és férfi lehet, hanem azonos neműek is, mert hogy nem párkapcsolatról van közöttük elsődlegesen szó, hanem ők bármilyen más kapcsolódásban lehetnek, szülő, gyermek, ismerős, munkatárs, barát, bármi, és ezért lehet mindenféle nemű. Úgyhogy megnézzük, hogy most a mostani kapcsolódás, akiknek az energiája ide érkezik, az ő végig hogyan áll, mit lehet róla tudni. Azt hiszem, talán legutóbb is olyan volt, ahol hát nem kifejezetten párkapcsolatról szólt, bár arra is ráhúzható volt. Na, megnézzük, hogy mit lehet tudni a lelkitársak kapcsolódásáról, mi az ő jellegzetességük most ennek a kapcsolódásnak. A karmikus kapcsolatok zöme is tartozhat a lelkitársi kapcsolódásba, ugyanis a karmikus kapcsolatok azoknak az a lényege például, hogy ők egy már korábbi inkarnációban egymásnak okozott jó-rossz, a lényeg az, hogy valamit okoztak egymásnak, amit nem egyenlítettek ki abban az inkarnációban is, annak a következményeit kell most ledolgozniuk, úgyhogy ők is lehetnek lélektársak, hiszen ez nem zárja ki, hogy a karmikus kapcsolatokat kik okozzák egymásnak. De megnézzük akkor itt, akik itt vannak most őnáluk, azt lehet látni, hogy ők nincsenek túl vidám hangulatban. Lehetséges, hogy otthoni problémáik vannak, de az is lehetséges, hogy a családi minták alapján ők nem egy ilyen nagyon felszabadult emberek, vagy nehezen tudnak felszabadultan élni, vagy élvezni az életet, és akár ez föl is tűnhetett, hiszen itt középen a gondolat jelenik meg, ami azt is mutathatja, hogy ez ő nekik is feltűnt például. De az is lehet, hogy csak az egyik őjük van ebben az állapotban, és a másik tette szóvá mondjuk azt, hogy a kettejüknek a kapcsolatának az örömteli megélését, azt mi akadályozza. Miért van az, hogy te nem tudsz olyan nagyon jól nevetni, vagy olyan nevetni a vicceimen, mint ahogy mások. Szóval ilyenek lehetnek. Ebben az esetben előfordulhat az, hogy olyan családi mintát hozott magával, ami hát azt eredményezi, hogy ő nehezen tudja átengedni magát ennek a játékos hangulatnak. Na nézzük itt a fájdalmat, hogy mit tudhatunk meg róla. Ami még okozhatja ezt az állandó, hát nem mondom, hogy állandó szomorúságot, csak azt, hogy ilyen állandóan egyfajta lelki állapotban vagy vidámságban éli az életét, ami a szomorúság és a vidámság között van, az is okozhatja, hogy túlságosan is fél attól, hogy hogyan alakulnak a dolgai. Túlságosan fél a jövőtől, állandóan a jövőbe tekint, és nem meri megengedni magának azt, hogy a pillanatot azt élvezze, mert például amikor gyerek volt, ilyen nagyon sok esetben fordul elő ilyen, hogyha gyerek volt és
a szülők éppen rossz hangulatban voltak, mert mondjuk a munkahelyen lecseszték őket, és hazajöttek, és a gyerek önfeledten játszott és kacagott, akkor ez a rossz hangulatban levő szülőt azt nagyon irritálta, és akkor rászólt, hogy ne nevess már, miért nevetsz már megint, idegesít a nevetésed, és utána nem korrigálta azzal, hogy ez csak rossz hangulatom volt, és bizony az ilyen körülmények között felnövő gyerek azt a képet alakítja ki a világról magában, hogy a nevetés tilos, az önfelett szórakozás tilos, mert ezzel mindenkit én csak bántok, és akkor így nő fel. Tehát akit ez érint, nagyon gyakran ilyen gyermeki sérülés következménye ez. És itt most ezt látom, hogy emiatt állandó félelemben is van, hogy ő most hogyan viselkedjen, illetve mondtam az előbb, a biztonság érzetével kapcsolatos, az meg megint egy hasonló gyermeki megtapasztalásnak lehet a következménye, ha például sosem volt otthon elégséges étel, vagy amit ő szeretett volna, sosem volt elég belőle, akár szeretetből is, vagy simogatásból is, már az is a biztonságérzetet tudja megakadályozni, hogy kialakuljon bennünk, és akkor onnantól kezdve állandó félelemben vagyunk, hogy kapunk-e majd eleget. És a párkapcsolatokban az agyonszeretésnek, amikor túl szereti egyik a másikat, annak is a hátterében ez áll, hogy ő azt hiszi, hogy ha minél jobban szereti a másikat, akkor az is minél jobban fogja őt szeretni, és fel sem merül benne, hogy például ez az agyonszeretés éppen, hogy eltaszítja magától, vagy tőle azt, akit ő maga mellett szeretné tudni. Na például ilyenekről is szól a belső gyermek kurzus, amit én tartok, hogy ezeket megbeszéljük mindenkinek a saját életében, mert most valahogy erről jött ki a lapva, hogy ez nagyon fontos lehet itt most valakiknek, akik nézi ezt a videót. De nézzük a gondolatot, hogy ez most hogyan nyilvánul meg a gondolatok szintjén, milyen módon nyilvánul meg a gondolatok szintjén ez a lehetséges, hogy azt gondolja, hogy ez egy lelki eltávolodás eredményez, tehát hogy őtőle ez vagy a társa tőle ezért eltávolodik, mert hogy ő ilyen komorsággal éri meg az életét, és ezért magába forduló lesz, vagy a másik fél lesz magába forduló, tehát hogy itt úgy hiszem, vagy úgy érzékelem, hogy itt ilyen dilemmák vannak a háttérben, hogy a két ember között a meglévő kapcsolati problémák, vagy különbözőségek, inkább így mondanám, mert nem érzékelem, hogy probléma lenne. Az egyik félnek magára nézve nézi azt, hogy lehet, hogy az ő komorsága, meg hogy nem nevet eleget a viccein, meg nem mosolyog eleget, hogy ezért magát okolja, és akkor ez ilyen lelki eltávolodáshoz vezethet. Tehát, hogyha már gondolkodik, akkor meg ráadásul ilyenek jutnak az eszébe. Na nézzük még az ellenséget, hogy mi ilyen akadályok vannak itt. Hát lehet, hogy emiatt aztán kevesebbet is találkoznak, vagy legalábbis ez a hivatkozás, hogy akármilyen más okra hivatkoznak, de valójában ez van a háttérben, legalábbis az egyik őjük így sejti, az, aki ezt így minősíti magát, mondjuk így. Tehát, hogy ilyennek képzeli el a saját viselkedését, és ez persze az ő kis hitűségének a megnyilvánulása. Na de megnézzük, hogy akkor egyébként mit gondolnak egymásról. Hát ha kicsit
pozitívabb legalábbis az egyik, ő kettőt kérek, és akkor először a férfi jelzett személy hogy gondol a nőre, hogy gondol rá, és a nő hogyan a férfira. A férfi részéről én úgy látom, hogy azt gondolja a nőről, hogy ő hátra kellene hagynia maga mögött olyan dolgokat, ami megakadályozza a szenvedélyességét. Tehát itt most visszatértünk arra a komorságra, és a férfi ezt úgy éli meg, hogy valószínűleg azért, mert hogy ő neki van a háttérben valami, amit ő nem akar lerakni, és azt jó lenne hátrahagyni, mert már ez a kettejük testi kapcsolatát is akadályozza a férfi gondolatai szerint. Na nézzük, akkor mit jelent itt a szerencsétlenség. És a tolvajra is kérek. Talán reményvesztettnek tűnik a számára, de itt is felsejlik annak az árnyéka, hogy már gyerekként sem volt ő olyan feltétlenül kacagó, legalábbis így emlékszik a nő, és ezt adja tovább a férfi számára. Szóval ez az előzőnek a folytatása. Miközben a női fél meg úgy gondolja, hogy kezd legalábbis lelkileg eltávolodni tőle a férfi. Na de nézzük, hogy miért. Még itt a lelkész, mit tudhatunk meg róla? Miért gondolja ilyet? És a katonatisztre is kérek. Hát úgy látszik azért, mert hogy ritkán vannak a találkozások. Lehetséges, hogy amikor találkoznak, akkor sem teljesen nyílt és őszinte egymással, hogy miért fontos a másik. És olyan, mintha úgy érezné, vagy úgy gondolja a női fél, hogy itt valami nagy átalakulás vagy lezárás várható. Tehát, hogy én itt most ebből azt látom, hogy van az az alap probléma, hogy az egyik kicsit komorabb, mint a másik, vagy a másik több játékosságot, nevetést várna el, és ezt különböző módokon élik meg, és a női félnél azt érzékelem, hogy ő már nagyon előre szaladt, és ő azt képzeli magában, hogy akkor ebből már hamarosan a kapcsolat lezárása következik, vagy legalábbis meg fog ritkulni a találkozásuk, míg a férfi meg csak azon dünnyög magában, hogy hát jó lenne, hogyha a régi mintáit, vagy a régi viselkedéseit azt háttérben rakná. Tehát ha a férfinál nem jelenik meg ez a gondolat, hogy le kéne zárni ezt a kapcsolatot, a nőnél viszont igen, és nem azért, mert hogy a férfi nem, vagy nem akarja ezt a kapcsolatot ő maga, hanem azért, mert úgy gondolja, hogy a férfi emiatt eltávolodott tőle. Na, nézzük az érzéseket, mert itt az egók küzdelmét látjuk, vagy láttuk. Nézzük az érzelmek, hogyan alakulnak kettőt a férfi részéről, ő mit érez a nő iránt, mit érez a férfi a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Itt az látszik, hogy a férfi úgy éli meg, hogy régen kellemesebb volt együtt lenni ezzel a nővel, akkor sokkal jobb volt, jobban élték meg a kapcsolatot. A női fél, ő pedig
az ike, vagy a lélektársa közül a nő, ő pedig hát nagyon-nagyon fél a folytatástól, a folyamatoktól, ami még előttük áll. Na nézzük, mit jelent itt az özvegy férfi. Az érzéseknél mit érező, és az ajándékra. Lehetséges, hogy itt nosztalgiázik a régi vagy a régi találkozásokkal összefüggésben, hogy akkor kicsit vidámabb, nevetősebb voltak ezek a találkozások, és túlságosan komolyra lett véve újabban, tehát a kettejük kapcsolata az túlságosan komoly lett, és talán azután következett be ez a fordulat, miután arról beszéltek, hogy hogy lehet itt az elköteleződést egymás iránt meg szorosabbra fűzni, vagy megerősíteni, és bizony nagyon sokszor van olyan is, hogy a női fél az, a női lélektárs, aki nem mer elköteleződni, és bizony mindenféle más cselekvést csinál, tehát, hogy ő elkezd ilyen komor lenni, nem tud már nevetni, nem tud olyan játékos lenni, mert ott van benne a félelem az elköteleződéstől, és az így nyilvánul meg benne. És erről neki egyáltalán nincsen tudomása, fogalma, és valószínűleg nem is nagyon beszélik ki, így aztán csak azt éli meg, hogy a férfi furcsán viselkedik, pedig valójában ő az, aki energetikailag, és itt hangsúlyozom, energetikailag elkezdett távolságot tartani. A férfi így érzi. Na és akkor nézzük akkor az állandóságot, hogy mi ez itt és a féltékenységet is, milyen félelem van itt. Én itt nagyon ezt éreztem az előtt, tehát, hogy ő tulajdonképpen fél attól, hogy az ő saját életét, a szokásait megváltoztassa, fél attól, hogy megismétlődik az életében korábbi rossz események, és hogy akkor ő megint egyedül marad, és nem úgy alakul a sorsa, ahogyan ő szeretné, és itt határozottan azt látom, vagy azt érzékelem így érzések szintjén, hogy megint, amit az előbb, hogy a nőnek a saját feldolgozatlan problémái okozzák a kapcsolatnak a megfeneklését. És tulajdonképpen, hogyha a lélektársi kapcsolatról beszélünk, akkor nagyon gyakran ezért jön az életünkbe egy-egy lélektárs, hogy ezen egy ilyen dilemmán át segítsen bennünket, illetve ezeknek a nehéz helyzeteknek a megoldásában segítsen nekünk. Láthatóan a férfit sokkal éleslátóbb, jobban látja a probléma a valódi okát, mint a nő. A nő a félelmei mögé beszorult, és a férfi pedig próbál. Úgyhogy aki kicsit is érzi itt a nézők közül, hogy ez náluk igaz, akkor ezt így ilyen szempontból célszerű átgondolni a saját helyzetüket mindenkinek. Na, megnézzük akkor, hogy hogyan folytatódik ez a kapcsolódás a következő 1-2 hetes időszakban. Mi várható ebben a lélektársi kapcsolatban a következő 1-2 hetes időszakban? Lássuk, hogy mire lehet számítani, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Hogyan alakul?
No, hát az látszik, hogy itt olyan, mintha a sors közbeavatkozna, de nem lesz ennek olyan egyértelműen pozitív hatása, hiába olyan szándékkal avatkozik közbe a sors. Valamiért itt mégis ebből vita kerekedik, és elég mély vita. Na nézzük itt a bosszúságot, hogy miért lesz itt. Hiába kölcsönös a szerelem, hiába akarják mindketten ugyanazt és mindketten ugyanúgy, én mégis azt érzékelem, hogy itt a kettejük nézőpontja továbbra is különböző lesz, és pontosan az elköteleződéstől való félelem miatt. Úgyhogy nagyon sokan azt hiszik, hogy ha én már házasságban élek, akkor én tudok elköteleződni. Nem tudok. Egy csomó fogalmunk, például a felelősségvállalás, elköteleződés, ezt nagyon másképp használjuk a hétköznapi életben, mint azt lelki értelemben lehet érteni. Például a felelősségvállalás egy családban, például az apa részéről nem azt jelenti, hogy eltartom a családomat, hanem meg mondjuk játsszuk a gyerekkel. Ez még nem felelősségvállalás. Nagyon nem. A felelősségvállalás az ott kezdődik, hogy előrelátó vagyok, sokkal, tehát olyan módon teszem a dolgaimat például, ahogy abból tudom, hogy a gyermekem, a társam, az hogyan fogja ő ezt felhasználni, és ha megígérek valamit, akkor azt tartom, ha nem tartom, akkor egyszer-egyszer ki tudom magamat valós indokkal menteni, nem akarok kibújni a kötelezettségeim alól, nem akarom másra hárítani, szóval ez a felelősségvállalás mindenhez tartozik. És például az is, hogy gyermeki módon viselkedik egy felnőtt férfi, ott is azért marad meg gyermeki szinten, mert ezeket a felelősségvállalásokat, a felnőtté válásnak, ezeket a kritériumait ő nem bírja még meglépni. És ugyanígy van az elköteleződéssel is, hogy hiába vagyunk párkapcsolatban, egyáltalán semmit nem jelent, köze nincs ahhoz, hogy mi képesek vagyunk elköteleződni. Az elköteleződés az egy teljesen más lelki fogalom, és ez mindenkinél másképp jelenik meg, hogy hogyan nyilvánul meg, hogy ő nem tud elköteleződni valójában. Egy biztos, hogy akiknek vízöntőben vannak bolygói, a Lilith, a holdcsomópontok például, de a bolygók negatívan fényszögelve, azoknak biztos, hogy ez probléma. És ha nem így lenne, akkor nem lennének itt, ugyanis az már egy magasabb tudatszint, amikor ezt a elköteleződési problémát megoldjuk, tehát ilyen lélekszinten, és akkor ez teljesen másik, és mint az emberi létezésünk, és itt a kártyák viszont annak az energiáját mutatják, tehát hogy így ez továbbra is itt marad ebben a kapcsolatban, továbbra is lesz ezzel gondjuk, és ez akár vitákat is okozhat közöttük, mert ennek az esélyét mutatják a lapok. De nézzük még a szerencsétlenséget. Hát még akkor is, hogyha megpróbálják hátrahagyni a látszat dolgokat, megpróbálnak ilyen látszat szokásokat megváltoztatni, még akkor is érvényes lehet ez, amit mondtam, hogy itt
elköteleződés az nehezen fog menni, és ez tényleg egy ilyen, ez egy életfeladat. És az azt jelenti, hogy ez nagyon nehéz. Az elköteleződéstől való félelem lerakása az az egyik legnehezebb szerintem, mivel ezt így is szokták mondani, hogy be van zárva a szíve, meg nyisd meg a szívedet, mert ez egy nagyon összetett dolog, és nem tudjuk szárta szándékosan, ezt nem lehet. Ehhez csak úgy lehet, hogyha elkezdjük növelni a tudatszintünket, és ez egy, hát nem egy egyszerű dolog. Ahhoz, hogy ezt tudjuk növelni, ahhoz meg megelőzőleg el kell kezdenünk feldolgozni azokat a karmikus terheket, amelyek gúzsba kötnek bennünket és megakadályoznak a szívünk megnyitásában, amit itt a férfi az előbb látott. Tehát, hogy itt ennek a megoldása van, én legalábbis használom, illetve magamon tudom, csinálom mindenképpen, meg másokkal is dolgozunk ezen, tehát, hogy így van rá megoldás, de ez nem egy pillanatnyi, vagy gyorsan megoldható és csiribával megoldható dolog. Aki ezt mondja, az vagy nem tudja, miről beszél, vagy nem tudja, miről beszél. Szóval köszönöm, hogy itt vagytok, és remélem, hogy ezzel a problémával minél kevesebben küzdötök, mert ez egy nagyon nehéz probléma, de mint mondtam, egy nagyon jó figyelemfelhívó jel, hogyha a vízöntővel, 11-es házzal a horoszkópban kapcsolódásotok van, akkor bizony ez az érintettség nagy eséllyel megvan. Legfeljebb nem olyan súlyos, mint másnál, de ettől még ott van a probléma. Emlékeztetlek, még vasárnapig van a Black Friday akció, a fél áras, mind a belső gyermekgyógyító kurzus, ami ennek a feloldásához, karmikus terhek feloldásához nagyon hatásos, arra is érvényes az 50%-os kedvezmény, és még minden másra, amit még a honlapon találtok, a leírásban meg ott van az elérhetőségem és egyebek. Úgyhogy éljetek az alkalommal. Köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm a kommenteket is, az interakciókat, a lájkot, a sok feliratkozót is, és amíg nem találkozunk újra, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!